A tavasz talán az egyik legaktívabb szezon a Városfejlesztés és Környezetvédelmi Bizottság életében. Rengeteg határozat született az elmúlt hetekben, és talán a ma délutáni ülésen is sok mindenről tud dönteni majd a szakbizottság. Kovacsik Tamás elnököt köszöntjük a stúdióba. Köszönöm. Kezicsaklom, tisztelettel üdvözlök mindenkit. Köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Arra kérem, hogy egy picit fussunk végig azokon a témákon, amelyeken az elmúlt hetekben a szakbizottság dolgozott, miben született határozat, milyen javaslatokat tettek. Honnan kezdjük? Alsógödön indulunk, vagy Felsőgödről? Hát új év, új költségvetés, mindenhol sok mindent szeretnénk csinálni, amennyire a költségvetésünk persze ezt megengedi, de olyan hirtelen jó idő támad, hogy mindenkinek nagy kedve kerekedett a városfejlesztésre. Úgyhogy kezdhetjük bárhol. Kezdjük talán a kincsem lenne elsősorban most a fontos, hiszen a kincsem istállóval most már valóban érdemben komolyan elkezdett foglalkozni a testület, és nem csak, hogy szobrot állítanánk a nevezetes kincsemlónak, hanem magát az épületet is szeretnénk megcsinálni. Ezért régebben már szó volt róla, egyszer pályázatot írtunk ki, a pályázat sikeres volt, megnyerte egy vállalkozó, és az ő segítségére szeretnénk sietni azzal, hogy egy megjelenő pályázaton indul az önkormányzat, ahol 100 millió forintnál több pénzt lehet nyerni ezen a pályázaton. Ha ez sikeres lesz, gyönyörű terveink vannak rá. Úgy nézem, hogy egy nagyon szép, nagyon komplett kis pályázat lesz, nagy reményeket fűzünk hozzá, hogy valóban nyerünk is vele. Ha igen, akkor arra mindenképpen elég lesz a pénz, amit nyerhetünk, hogy a tetőszerkezetet, a nyílászárókat, az udvart rendbe tegyük, és ezzel megtéve az első lépéseket. Lehetőséget adjunk arra a vállalkozónak, aki egyébként a pályázatot nyerte, hogy véglegesítse aztán az épületet, rendezze be funkciókkal, és megfelelő méltó körülmények legyenek ennyi év után. Most ez egy nagyon nagy munka lesz, nagyon sok munka van már benne, nem múlhat eredmény nélkül, úgyhogy bízom benne, hogy lesz belőle valami. Akkor gyakorlatilag most a pályázat írására, pályázat benyújtására készülnek a Városházán. Igen. És remélhetőleg egy jó elbírálás mikorra várható? Igen. Hát a bizottság dönt erről ma délután, hogy ezt a pályázat egyébként készen van, hogy benyújtsuk vagy ne nyújtsuk, úgyhogy ha most a bizottság pozitívan dönt, akkor a testület elé megy, és ha ezt a testület is jóvá hagyja, akkor nagyon gyorsan beadjuk, és reményekkel várakozunk a jövőben. Maradjunk akkor Középgödön, legalább így nem éri szó a ház elejét. Igen, így van. Melyik városrész felé húzunk. Így van. Úgy tudom, hogy a Kincsen Park környékén, a Penny Market és a többi nagy szolgáltató körül van egy városfejlesztési terv közlekedésbiztonsági kérdés ügyében. Igen, lakossági megkeresés volt, teljesen jogosnak találtuk. A Csányi képviselő úr felkarolta ezt, mint ott regnáló képviselő. Juttatta el a bizottsághoz ezt az igényt. A Penny Marketnél van egy zebra, amin iszonyatosan nagy a forgalom már, hiszen rengeteg kereskedelmi egység nyílt ott a környéken, kezd ilyen kereskedelmi központtá alakulni az a hely, tekintettel a Penny Marketre, egyéb gyógyszertár, hentes, rengeteg kiszolgáló egység van. Arról nem beszélve, hogy az Albakert lakói már állandóra vannak bejelentkezve, és lassan már gyakorlatilag nem is nyaralóhely, bár igen szép környezetben van. De a lényege a dolognak, hogy a létszám erősen megnövekedett ott is az állandó lakosok száma, tehát indokoltá vált, hogy az a zebra lámpával védett zebra legyen. Most ez nem olyan egyszerű és nem olyan olcsó. Itt a közútkezelő vállalattal kell valamilyen szinten megegyezni, ez az ő feladatuk, de az a tapasztalat, hogy amikor a Kossuth térnél is épült ez a lámpa, akkor a közútkezelő hozzájárult, csak pénze nem volt hozzá, így az önkormányzatnak kellett fedezni. Tehát felkértük a város beruházási osztályát, hogy szíveskedjen kapcsolatot találni a beruházási osztállyal, és ezt a lámpa kérdést átbeszélni. Úgy tervezésileg, mint anyagilag egyáltalán hogyan lehet ezt végrehajtani, mert nem szeretnénk megvárni, hogy komoly baleset legyen, mert akkor az ember úgy érzi, hogy egy kicsit felelős ezért, hiszen nem követtük
kellőképpen a lakosság létszámának a növekedését és az ő biztonságukat. Ezért is történik ez. Remélem sikerül. Hasonló kereszteződésre számítunk, illetve megoldásra számítunk, mint amilyen az autópihenőnél van, hiszen komplikált, mert balra-jobbra kell fordulni, közben gyalogos járás is van, úgyhogy egyáltalán nem olyan egyszerű, hiszen nem csak egy-egy lámpával kell ezt megoldani, hanem egy jó bonyolult rendszerrel. Hát remélem, hogy anyagilag helyt tudunk majd állni, ha a közútkezelő nem. Menjünk egy picit a Gödújtelep irányába. A Nemeskéri úti temetőben is nagyon szép régiségeket találtak a szakértő szemek. Milyen kérdés van ezzel kapcsolatban a bizottság felé? Igen, összetett probléma ez. Először is a Nemeskéri úti temetőt rendezni kell, hiszen sajnálatos módon elég gyorsan telik. Ezért egy új urnafalat fogunk építeni, amit már tavaly elhatároztunk, most az idén tavasszal már megépül, az alapjai elkészültek, egy új urnafal készül, valamint szeretnénk az egész Nemeskéri úti temetőt valamilyen módon új elrendezésbe tovább üzemeltetni, ami azt jelenteni, hogy lennének díszsírhelyek, lennének újra kriptahelyek, hiszen nagy igény van a családi kripták építésére, erre van is ott lehetőség, és ne felejtsük el, hogy azért Göd első temetője is ezen a helyen van, ahol a Mayerfi sír is van. Ennek a környékét szeretnénk díszsírhelyeknek, akár a város díszpolgárai számára, akár olyan kiemelkedő városlakók számára, akik ezt megérdemelnék. És található ott egy jó csomó 1800-as évekből való sírbolt is. Némelyeknek megvan még a kő, a márvány táblázata is, márvány táblája is. Ezen még van egy kis vita, hogy a helyükön maradjanak és legyen egy sírkert jellege, vagy pedig a Mayerfi sír köré helyezzük át ezeket a köveket és sírokat megfelelő elrendezésben, és ott alakítsunk ki egy ilyen díszsírhelyformát, de ezeket is mindenképpen rendezni kell, hiszen mikor ezek feltáródtak, egy ilyen 15 évvel ezelőtt körülbelül ki lettek a gazból, a bokrokból ezek a sírok emelve, azóta ugyan a környezete rendben van tartva, de mégsem megfelelő módon. És ha már a régi síroknál tartunk, akkor el kell mondanom, hogy elhatározta a bizottság, hogy javaslatot tesz a testületnek arra, hogy legyenek Gödön a temetőkben védett sírok, hiszen nem csak a mostani időkben csinálnak nagyon szép temetkezési emlékhelyeket, hanem régen is csináltak, és ezeket a temetkezési emlékhelyeket gyönyörű szobrokkal és gyönyörű síremlékekkel látták el. Különösen sokat láthatunk a régi temetőkben ilyet, mint például a Pázmány Péter utcai vagy a Játszint utcai temetők. Ezeket a sírokat szeretnénk levédeni. Először is levédenénk azért, mert legtöbbje művészi értékű. Levédenénk azért, mert olyan ember nyugszik, aki megérdemelné, hogy védettséget élvezzen a nyughelye. Göd első jegyzője, Göd első orvosa, rengeteg ilyen híres régi ember nyugszik itt a temetőkben. Másodszor levédenénk az anyaga miatt, hiszen gyönyörű márvány síremlékekről is van szó, és azért mostanában mintha kezdene elharapózni az a szokás, hogy régi, meg nem váltott, elhagyottnak tűnt műemlék jellegű sírokat váltanak meg a megváltási árakon, amik nyilván nem a sírbolt értékének felelnek meg, így szerezvén maguknak nagyon komoly értékeket. Ezért ennek megakadályozására szeretne a bizottság egy olyan döntést hozni, hogy ezeket a sírboltokat, amit egy bizottság majd eldönt, védetté tegye. Ami azt jelenteni röviden, hogy nem kell megváltani őket a jövőben, és csak abban az esetben elidegeníthető, ha az önkormányzat hozzájárul ehhez. Ezt nagyon fontosnak látjuk, hogy ne
ne kerüljenek olyan emberek kezébe ezek a sírboltok, akiket ez nem illetne meg. Most ezzel is foglalkozunk. Jelen pillanatban 15-16 sír van javaslat alatt. Ha ez a bizottságon átmegy, akkor tovább lépünk, és tovább kutatjuk azokat a sírokat, amiket érdemes és le is kell védeni, hiszen a múlt megőrzése az mindenképpen feladata a bizottságnak. Legutóbb talán az elmúlt héten az Alsógödi Dunaparton lehetett faültetést látni. Ott a kajakkenu szakosztály pótolt kivágott fát 8 Igen. fiatal facsemetével. Hogyan lehet ezt meghatározni, hogy egy kivágott nagy idős fa helyett mennyi fát kell ültetni? Igen, ez mindig egy nehéz kérdés, mert igaziból van erre egy komoly számítás, ami szerint ki lehet számítani, de ez majdnem teljesíthetetlen mértékű, ha azok alapján számítanánk, ahogyan ezt kell. Ezért most, hogy bővítik az edzőtermet a Dunaparton a kajakkenu szakosztály, ott volt egy facsoport, amit ki kellett vágni. Hát, mint kiderült a vágásnál, ez 4 fából állt, abból 3 teljesen korhadt volt, és fel se tételeztük, hogy korhattak. Úgyhogy merem mondani, hogy szerencsések vagyunk, hogy így alakult, mert bármikor eltörhetett volna, és az edzőteremre borul akkor az a hatalmas fa, és egy volt, ami egészségesnek tűnt. Hát mi az elkorhadt fákat nem vettük figyelembe, mert így is úgy is ki kellett volna vágni előregedés miatt, viszont figyelembe vettük azt a meglévő egyet, ami egészségesnek tűnt. Hát úgy döntött a bizottság, hogy egy 10-15 cm átmérőjű kocsányos tölgyből 8-at, ha elültetnek ott a Dunaparton cserébe, az körülbelül arányában megfelel annak, amit majd lombkoronában pótolnia kell a hiányzó miatt. Ezek ott lettek elültetve, hiszen ha valaki tudja, az Alsógödi strandon teljesen kiöregedtek már a fák, ott már most kell pótolni azokat, hogy mire kivágásra kerülnek, új fent legyen valami. Tehát 5 oda került elültetésre, 3 pedig oda a Kajakkenu Szövetség területére, illetve hát arra a részre, amit ők használnak, 3 pedig a kivágott helyet lett elültetve. Úgyhogy úgy érzem, hogy így valamennyire kiegyenlítődött a helyzet. Reméljük, hogy a gödi lakosok örömöket lelik a kertjeikben, és hát a gödi közterületekben is. A Városfejlesztési Bizottságnak jó munkát kívánunk a következő ülésekre is, a következő határozatokhoz is. Köszönöm szépen, hogy eljött a stúdióba. Köszönjük szépen a meghívást.